még én magamhoz ragadnám a szót egy pár percre. Hát reméljük jól fogja magát érezni mindenki, és jövőre is ugyanekkor találkozunk. És most átadnám a szót Nagy Norbert társamnak, aki a túrát el fogja mondani, hogy meg merre megyünk, meg mindent, és utána lényegében indul a túra. Szeretettel köszöntök akkor én is mindenkit itt Bodrog keresztúron. Egy olyan 70 km-es túrát terveztünk. Sárospatak felé mennénk föl, itt Bodrog Kisfalu, Szegilong, Olaszliszka, Vámosújfalu fel Sárospatak. Sárospataktól pedig Balsa, Kenézlő között Kompal átmennénk a Tiszán. Aztán itt Rakamoznál érkezünk vissza Toka, és akkor úgy Bodrog keresztúr. A komp olyan 200 forintba kerül, de majd megpróbáljuk azt még intézni ott majd, hogy ki mennyi, de azért valamennyi pénzt mindenki hozzon magával. Olaszliszkán állnánk meg, Szögi Lajosnak az emlékművénél egy rövid megemlékezésre, azután pedig Sárospatakon. Ott megnézhetjük a várat, tudunk pihenni egy kicsit, aztán pedig indulunk tovább ide visszafelé. Lehet még Gávabencserlőn megállunk, ott van egy kastélyszerű hely, ott megállunk még egy rövid pihenőre, aztán pedig érkezünk ide olyan 3-4 óra felé tervek szerint.